Azt kéne csinálni, hogy általánosból ki kéne venni ezt a sok fost, és áttenni belépő-kilépőbe, csak faszom tudja, hogyan kell. Írjad meg a Átírod. nevét a kettőnek, Á, bazd tudod, meg. megcseréled a nevét, bazd meg. Jó, Ennyi. A faszomba kell leírni ezt a gecit. Meg rakd följebb a belépő-kilépőt ide a faszomba. Lesz-e? Rúz, legfelülre. Tökéletes. Azt már megcsináltam. Tegyed másodikra. Ja, úgy jó, És ezt akkor most ezt legalább írd az általános. általánosra, ami üres az az általános. Miért van két belépő, kilépő? Mert most Azért, mert írtuk most át. írják át, és süket vagy? Jó, köszönöm. Nem látom az általános geci. Az a baj, hogy botokkal viszont nem tudunk semmit, mert ugye ahhoz előfizetni kell. Kell Mi? a fasz? Kurva sokat. Mindjárt bekeresek valami. Már így Nem vannak a tudom, én botok. veszek egy kurva nitrót amúgy. Hívom Csabát. És az lenne a motor lenne. Amúgy geci, ti nem tudtak írni egy kibaszott nagyont, nem tudtátok leírni egyik ötök sem. Amúgy azt hittem, hogy Én jól írtam. de elixírom van a végén. You know Clove is one shot. Ki öreg kis halfasz volt, ilyenkor rajta, ja Gerus. Szia! Szia! Ne aludj el a szerveren. Most nincs itt világ. Megpróbálok. Akkor... De nem, én nem tudom kirakni innen. Geri. Jó, nem fújj már bele a mikrofonba. Csak valami működik. Nem, már tényleg. Azaz neked működik. Várjál. Na várjál. Geri. Geri már Gerus. bassz meg. Haló. Kecsz, hogy semmi nem tudsz fel... Várjál. Nem, hogy... Bazd meg. Esküszöm, megpróbálom felhívni Messenger-en. How about I sit here until you fall asleep? Hogy a picsába lehet kikapcsolnom? Szerintem még itt vannak benne a srácok. Viszont Na. ordít, mint a kukál. Na! De benne voltak a srácok szerintem. Benne vannak. Igen, téged tudtak megfigyelni. Te ötleted volt, Libusz. Hallgass le. Meg tök chillen kezeli, csak egyszer találkozna velem, szerintem szétbasztanám. Nem anyukádat akartuk felkelteni. Anyukája rendben hamarabb felkelt, mint Geri. Ő másik szobában van. Az a baj. Az a baj, hogyha ő hallott a másik szobát. Gerus felett. Vagy akkor én még, hogy van még dobás. Nem bírom. Ugye összeúgyazom magam, menjek a faszom. Ja. Ne Ja, aludj. jó. Mi? Nem, Gerus. Ja, jó. Azt hittem Hogy aludtél, hogy megint. a faszomba aludt volna? Hát simán az előbb is. Átaludtam. Na, jó van, nem röhög, együtt érez, minden.
aztán, ja. Jaj. Na, szóval full komolyság. Közben kerülgájában az FBI. Nem értek egy szót sem. Ráküldöm kerülgájára az FBI. Meg ráejtették. Egy pár. Meg a Nokia. Jó. Meg fölhívtam, meg az anyát útkor. Azt mondja, ráküldtem az FBI-t.